Hogyan működik a csoportterápia? Melyek azok a faktorok, amelyeket a legjobban élveznek a tagok, és amit magukkal visznek éveken keresztül? Jalomnak a kutatásai alapján az első ilyen faktor, hogy énünknek azokat a részeit, amelyeket korábban nem ismertük, vagy még nem fedeztünk fel, ezekre rá tudunk látni, rá tudunk csodálkozni. Saját élményem az, amikor az egyik önismereti csoportomban, amikor én tag voltam, nem pedig vezető, hogy rájöttem arra, hogy szabad haragudni. Ugye a harag az egy egészséges érzés. Hát ez egy nagyon újdonság volt számomra, ahogyan az is, hogy a kritika mögött önkritika áll. És hogy ahogyan elkezdődött ennek az átdolgozása, ez egy katartikus élménnyé vált számomra. Még egy saját élményt osztanék meg, amikor 20 évvel ezelőtt én jártam családi önismereti tréningre, akkor nagyon tetszett. Ez nem igaz, mert akkor nem tetszett, hanem fájó élmény volt. Újból és újból kijavították a kommunikációmat, ugyanis eléggé ítélkező voltam. Tehát túl hamar, vagy nem megfelelő tapintattal, vagy kedvességgel fogalmaztam meg a gondolataimat. Mindig, amikor mondtam valamit, akkor kijavítottak, hogy véleményed szerint, vagy a te fantáziád szerint. És ez olyan volt, mint amikor egy ilyen serpenyővel egy picit úgy meglendítettek volna, tehát nem úgy fájt, mint amikor valaki elutasít, hanem hogy igazániból ráláttam arra, hogy én nagyon könnyedén ítélkezem, és hogy elég lenne csak véleményt mondani. Tehát Jalomnak a kutatásai alapján ez az első, hogy olyan én részekre, olyan hiedelmekre, hozzáállásokra lehet rálátni, amiben igenis, hogy sokat lehet tanulni. A következő dolog, hogy az érzelmeinknek a felismerése. Én azt tapasztalom pszichoterapeuta szakorvosként, pszichológusként, családterapeutaként, hogy az elmúlt hosszú évek alatt, hogy az emberek gyakorlatilag nem ismerik Magyarországon ezt a szót, hogy érzelmek. Tehát az, hogy mit érez egy adott szituációban, sokszor segítenem kell, és miért ne segítenék, hiszen ezért vagyok, hogy tehetetlenséget tetszik érezni, vagy kétségbeesést, szomorúságot, haragot, mi van önben. És nagyon sokszor az a válasz, hogy mind. Akkor mondom, akkor kicsit szűkítsük, hogy mely az az érzelem, ami most leginkább önben van. És mivel mindfulness oktató is vagyok, és ez a testtudatossággal kapcsolatosan ez nekem is egy fontos fordulat volt az életemben, amikor elkezdtem arra figyelni, hogy mondjuk egy érzésnek hol van a testi vetület, akkor erre is rákérdezek. Vagy amit tanultam az erőszakmentes kommunikációból, hogyha meg tudom fogalmazni az érzelmet, hogy akkor felteszem azt a kérdést, hogy mire lenne szükségem. Tehát, hogyha mondjuk szomorúságot érzek egy adott helyzetben és tehetetlenséget, akkor lehetséges, hogy nekem mondjuk gondoskodásra és megbecsülésre lenne szükségem, vagy egyáltalán rendre és tisztánlátásra. Tehát ezek egy olyan spirál, hogy mit érzek, tehát ennek a tudatosítása, ez is egy életre szóló lecke, amit el lehet kezdeni tanulni, megtanulni egy önismereti csoportban, hogy felismerem, megengedem, tudatosítom, hogy én most haragszom, és hogy szabad haragudni, szabad szomorúnak lenni. A félelmeket is bizonyos határok mentén meg kell tudnunk engedni, és lehet ezzel dolgozni. Nos, szóval ez volt Jalomnak a második gondolata, hogy miért is jó csoportba járni. A harmadik, hogy képes vagyok elmondani, ami engem zavar, amit legszívesebben lehazudnám, vagy kihagynám, vagy úgy csinálnám, hogy ne kelljen kimondani. Párterápiában látom, és szoktam mondani, hogy akkor most azt mondja el a másiknak, amit a legszívesebben nem mondanak ki. És hogy ez egy paradox dolog, de mégis pontosan egy önismereti csoportnak a titoktartás, biztonságos, játszmamentes, őszinte légkörében lehet azt megtanulni, fokról fokra felvállalni azt a személyt, aki én vagyok. Tehát amit legjobban, hogy mondjam, szégyellek, vagy a félelmeimet. Nagyon sok ember kimondva, vagy kimondatlanul úgy érzi, hogy
hát bocsánat a szóért, hogy ő egy hülye. És hogy ez mennyire nem igaz, és hogy mennyi fájdalom van emögött. Tehát sokszor, és téged is biztatlak a videón keresztül, hogy bölcsen, kedvesen, határozottan mondd ki azt, amit leginkább eltitkolnál, leginkább, hát hogy is mondjam, megkímélnéd a környezetedet, viszont ha nem mondod ki, hogy mi van benned, akkor nem lehet téged megismerni, és téged hozzád kevésbé lehet kötődni, szeretni. Tehát ez volt a harmadik dolog. A negyedik, hogy egy önismereti csoportban kapunk visszajelzéseket, és hogy egyes emberek őszintén elmondják, hogy mit gondolnak rólam, vagy akár, hogyha eljössz, akkor rólad. És ha ezt a videónak ezt a részét itt most vége lenne, akkor akár összeszorult gyomorral fejeznéd be ennek a nézését, de hogy ezt egy picit értelmezném, mert hogy azt tapasztalom, hogy a legnehezebb dolog a mai világban elfogadni a pozitív visszajelzést. Tehát az, hogy szépnek látlak, vagy örülök neked, vagy jó, hogy megköszönöm, hogy elmondtad, vagy megosztottad velem a történetedet, vagy nagyon jól áll neked a fülbevaló, vagy milyen szép a mosolyod. Ezek tűnhetnek olcsó mondatnak, manipulatívnak is, és ezeket lehet szeretettel mondani. A negatívumokat, azokat is egy önismereti csoportba kell érinteni természetesen, de kedvesen, határozottan van arra lehetőségünk, hogy megtanuljunk jól kérdezni, vagy úgy kifejezni magunkat, hogy a másikról ne súroljuk le a bőrt. Tehát ez volt a negyedik pont, hogy képessé válni arra, hogy visszajelzéseket befogadni, elfogadni, meghallani. Sokak beszámolója szerint a lista utolsó pontján lévő gondolat vagy bölcsesség, talán ez is a legfontosabb, vagy a legfontosabb, hogy képessé válok arra, hogy elfogadjam felelősségteljesen, hogy van egy életem, és ez az én életem, és ezért én tehetek. Tehetek azért, nagyon sok mindent kimondhatok, megcselekedhetek, felépíthetek, elengedhetek, megbocsáthatok, tehát, hogy felelős vagyok magamért, és hogy az a fantasztikus egy csoport folyamatban, ami több hónapon keresztül zajlik, hogy lehet látni, ahogyan az emberek fokról fokra el tudják fogadni ezt a fajta felelősséget, és egyszerűen át tudnak lépni dolgokon, illetve bátran belevágnak a változásokba. Bátorság nélkül nincs fejlődés, és talán ez egy végszó is lehetne, de még annyit szeretnék neked elmondani, hogy nagyon sokfajta önismereti csoport van, és vannak olyanok, amelyek egynaposak, kétnaposak. Általában azt látom, hogy erre van igény, de amiket én vagy a kolléganőimmel mi próbálunk csinálni, az a személyiségre is hatna, vagy hát ez a cél, hogy az ember az apasebb, anyasebbnek a témáitól kezdve, transzgenerációs minták felismerése, stb., hogy több hónapon keresztül, havi egy napokon át eljutni oda, hogy látni, hogy hogyan történik meg ez a fajta fejlődés, és igaz az, amiről írtam egy blogbejegyzést is, meg podcastot is vettem fel, hogy, és azt kívánom neked, hogy életed legjobb dolgává váljon egy csoportterápia, egy szakpszichológus, pszichoterapeuta által vezetett csoportterápia.